Újabb nagy barna doboz az asztalon, ami mit jelent? Új Mikrotik termék. Jött valami új. A 100 gigás család egy új tagja. Ugye a 100 gigás családot nemrég Attilával elkezdtük boncolgatni. A 100 gigás család első tagját, a 2216-os routert már láthattátok a korábbi videóinkban. Ez most nem a routerágat fogja erőltetni. Nyilván, hogyha már 100 gigás interfészekről beszélünk, és 100 gigás interfészekkel dolgozunk, akkor szükségünk lesz egy switchre. Akkor nézzük is meg, mit rajta a doboz. Bontsuk ki. A szokásos papíros. Talán annyi információ közben, hogy amikor a 2216-ost kezdtük boncolgatni, akkor megállapítottuk, hogy Mikrotik felült arra a biciklire, hogy elkezdi a Prestera családnak a Switch CPU-it beépítgetni az eszközeibe. Ugye ettől lényegesen nagyobb teljesítményű, jobban konfigurálható switch kapacitást várunk, és azt várjuk, hogy a Mikrotik igazán felül a kemény vonalas hálózati termékeknek a vonatára. Ez egy újabb termék ezen a fronton. Nézzük, hogy néz ki belülről, közelebbről. Ő az első olyan Mikrotik, ahol előre rakták az AC csatlakozót. Nem meglepő, hogy ezzel a jelenséggel találkozhattunk már Metro Ethernet eszközöknél. Talán ez az első jele annak, hogy a Mikrotik egyre komolyabban kezdi gondolni a Switch portfólióját. Ez egy újabb jel valójában, hiszen már az első jeleket megkaptuk a professzionális Network Silicon alkalmazással kapcsán. Dávid, neked mi az érzésed az eszközzel kapcsolatban? Így első tapintásra. Hát ezen felettébb jó kérdés. Szerintem egy jó eszköz születhet belőle. Mindenféleképpen erősíti a gerincvonali betáplálásokat, illetve a hálózatüzemeltetést. Elhozza a 100 gigás konnektivitást. Így van. A szerverszobáinkba, a nagy teljesítményű routereink közé. Hát nyilván, hogyha majd 22-16-os CCR-eket szeretnénk használni, és azokat mondjuk esetleg VRRP klaszterben üzemeltetni, akkor nyilván szükségünk lesz egy olyan switchra, amin 100 gigás kapcsolatokat tudunk részesíteni. Ő erre alkalmas lesz. Kapásból kaptunk rá 4 100 gigás portot, amiből ugye összesen tudunk csinálni 4x4, tehát 16 darab 2,5 gigás portot. 25 gigásat. 25 gigásat, bocsánat. Még mi is egy igen. kicsit meg vagyunk zavarodva néha a nagyságrendekkel. Ugye ehhez használhatjuk a Mikrotik saját breakout kábelét, tehát itt 100 gigás QSFP 28-as csatlakozóval találkozunk egy maga a router oldalán, és az a breakout kábel után csinál nekünk SFP 28-as csatlakozókat 4 darabot, így egy csatornára akár további 4 eszközt is felfűzhetünk, hogyha nem akarjuk a teljes kapacitást kihasználni. Betáplásra kaptunk rá 3 darab DC-s csatlakozót, egy szokásos jack csatlakozót, egy 2 pines terminált, illetve egy PoE-int. Nagy meglepetés a PoE-nek a jelenléte, ugyanis azt gondolhatnánk, hogy ez az eszköz tetemes mennyiségű energiát szippant föl, ezért is gondoljuk azt, hogy ez egyszerű AT-s szabványú PoE-val majd nem lesz táplálható. Viszont érdekes, Dávid pont felfedezett a dokumentációban egy furcsa glitchet, egy kis hiba van a Matrixban, ugyanis maga a blokkdiagramja az eszköznek az még ATAF PoE képességekre hivatkozik, míg a weboldalon publikáltakban meg már BT-t emlegetnek. Azt gondoljuk, hogy ez utóbbi lesz inkább igaz. Hát azért egy ilyen fogyasztású, ilyen teljesítményű eszköz biztos, hogy nem fogja beírni 20 néhány watttal. Így van. Ahogyan van ezzel kapcsolatban még egy ilyen érdekes kis elírása. Ugye az eszközön az van ráírva, hogy 36-tól 60 voltig, még a datasheetben 36-tól 57 voltig. Apró pénz, de azt gondolom, hogy a jól bevált tápegységeinkkel táplálva amúgy sem fogjuk átlépni azt a megszokott 57 voltos felső küszöböt. Azt hiszem, hogy a Mikrotiknek ez a már régóta bevált táplási szabványa. Így van. DC mellé kaptunk 2 darab AC-t, hátplug. Ami klassz dolog, viszont érdekes tervezési apróság, hogy ugyan cserélhető tápegységeink vannak, de sajnos fix ventilátorokkal. Tehát ha a tápok miatt nem is, de majd néhány év múlva a ventilátorok miatt szétkeszereljük az eszközt és meg kell állítsuk a 100 gigás hálózatunkat, azért ezzel érdemes számolni, hogyha az ember mondjuk egyfajta ilyen single point of failure-ként épít be a hálózatába ilyet. Nyilván lehet, hogy érdemes rögtön 2-t beépíteni, és akkor elkerülhető az esetleges meghibásodásból származó üzemkiesés. Mit tudunk a belsejéről? Mi lapul a fedél alatt? Kaptunk bele egy 1 kóros 650 MHz-es CPU-t,
Amiből sajnos az következik, hogy ebből nem lesz izmos router, de hát nyilván a gyártó nem is oda pozícionálja a terméket, nem véletlenül CRS az elnevezés, tehát ez elsősorban switch. Így van, hiszen a CPU is a switch chip 1 gigás kapcsolattal rendelkezik. Amit már igazából láttunk a korábbi CCR sorozatoknál is, ha emlékeztek a blokkdiagramoknál, a CPU-t, illetve a programozható switch chipet tulajdonképpen egy átviteli csatorna köti össze, ez a CCR-eknél ugye elég izmos és elég nagy sávszélességű csatorna volt. Ebben az esetben itt csupán 1 gigabittel számolunk, de egy switchnél ez nem ritka, hogy magára a management célra, a monitorozásra, a forgalom megfigyelésére elegendő lehet az a mennyiség, illetve hát az a 650 MHz-es CPU. Így van. Az a 650 MHz-es CPU biztos, hogy nem fog teret váltani esetleg natolásban, tűzfalozásban vagy más képességekben, de ezért jó tudni, hogy ott van. Illetve kaptunk bele egy 64 megabájtos RAM-ot. Ami, valljuk be, azért elég kell, hogy legyen egy switch üzemeltetéséhez. Megkaptunk 16 megabyte flash-t. Szokásos. Gyanítom, hogy ezek a mennyiségek amúgy abból jönnek, hogy az integrált CPU az valójában egy SOC, és ennek a SOC-nak ezek az alapvető képességei, ezért nem kell külön még memóriát feltermelni a nyákra, nem kell gondoskodni arról, hogy még külön NAND-ot, flash-t vagy valamilyen más technológiai tárolót elhelyezzünk mellette. Pont ettől tud olcsó, kompakt és hatékony lenni. Tetszik nekünk ez a termék? Árérték arányba tetszik. Vannak félelmeim, ugye továbbra is szerintem igazán kár volt kisporolni belőle a hátlagos ventit. Főleg, hogy a Mikrotik gyárt ilyet, és már elérhető más termékeihez. Ez a legnagyobb hiányossága a terméknek szerintem. De valójában, ha belegondolunk, egyre inkább divat, hogy nem agregált hálózatokat készítünk, hanem igyekszünk legalább tartalékútvonalakat a hálózatunkba beiktatni. Ha ők párban és kettesével járnak majd, akkor nem hiszem, hogy meg kell ijednünk tőlük. Egyetértek. További elemek a dobozban. Nyilván kapunk hozzá regfület. Ha most ezt elkezdeném kibontogatni, akkor megtaláljuk a két szokásos fülecskét. Aminek az egyik érdekessége, hogy nem aszimmetrikus, ergo föl tudjátok rakni regbe, vagy falra szerelve. Én közben azért lesem nagyon ezt a csomagot, de igen, megvan mind a két tápkábelünk, amit el is várhatunk egy kéttápos eszköztől. A tápokkal kapcsolatos megérzésünk, vagy inkább gyanunk még az, hogy a Mikrotik sosem gyártott még olyan kivehető tápegységű eszközt, aminek a tápját később ne láttuk volna megjelenni más szériákban. Tehát gyanítom, hogy ezzel a formfaktorral majd azért érkeznek még további eszközök. Nyilván szeretnénk azt látni, hogy a 100, a 25, a 40 gigás család az majd szépen bővül, és lassan ezek a nagy sávszélességű berendezések átveszik az uralmat a portfólióban. És elkezdenek rámenni minél jobban a SLA-ra. Reméljük, hogy nem hagytunk kérdést megválaszolatlanul. Ha mégis így lenne, akkor kommenteljetek, és igyekszünk rá válaszolni. És ne felejtsetek el feliratkozni, ha még nem tettétek meg. Köszönjük! Sziasztok! Sziasztok!